Követően Farkas Attila és Szűcs Tamás, az Ajkai Szakképzőiskola és Kollégium diákjai adják elő Karamell dalát. Drága családom, kedves barátaim, diáktársaim, tisztelt tanáraim és vendégeink! Nagy izgalommal állok itt a szalagavatónk napján, hiszen még sohasem kellett beszélnem ennyi ember előtt. Nehéz ilyenkor megszólalni, mert nem csak a saját gondolataimat szeretném megfogalmazni, hanem olyan történeteket, élményeket, emlékeket felidézni, amik mindnyájunké. Különös visszagondolni, hogy mennyi minden van már mögöttünk, de nehéz elképzelni, mi vár még ránk. Pedig a neheze még hátra van, halljuk a tanárainktól, szüleinktől, sőt az ismerősöktől is, akik ezen már túlestek, mégis huncut mosollyal a szájuk sarkában ezt mondják nekünk. Hogy mi minden van mögöttünk. Először is elsősként a megilletődöttség, a bizonytalanság, kérdések tömkelege, amiket sokszor csak magunknak mertünk feltenni. Aztán a csengetésre várakozás feszültsége, a dolgozatok, felelések előtti izgalom, kisebb-nagyobb vétségeink miatt érzett lelkiismeret furdalás, és a dicséretekkel együtt járó önfelett öröm. A nehézségek mellett valóban sok örömben volt részünk, ünnepélyek, megemlékezések és a bercsényi napok, ahol az elmaradhatatlan főzőversenyekre, színes programokra talán egész életünkben emlékezni fogunk. De mondhatnám az óraközi szünetek vidám beszélgetéseit és diákcsínyeit is. Ez az ünnepély jelképezi, hogy gyermekből felnőtté válunk, ezzel együtt újabb elvárásoknak is meg kell felelnünk. Hogy tetteinkért, társainkért nekünk is felelősséget kell vállalnunk, hogyha hibázunk, nem várhatjuk mástól a megoldást, nekünk kell orvosolnunk azt, hogyha valami nem sikerült, mindig lehet és kell újra és előről kezdeni. Most még van néhány hónapunk, amíg élvezhetjük a diáklétet, még maradhatunk itt az iskolában, ahol már minden ismerős. Elmúlt a bizonytalanság, a korábbi kérdéseinkre megtaláltuk a válaszokat. Most még a vizsgák is olyan távolinak tűnnek. Most kezdjük megérteni, illetve még csak érezni, hogy miért is járnak vissza a korábban végzett diákok. Biztosan vannak olyanok is, akik eddig itt töltött évekre gondolva még maradni szeretnének, szakmájuk mellé megszerezni más képesítést is. Nekik és minden idei tanévben végző diáknak az előttünk álló megmérettetésekhez sok sikert, kitartást és jó kedvet kívánok.